A nagy távolságú lövészet nem egyszerű. Rengeteg gyakorlást igényel, és értenünk kell a lövedékre ható erőhatások alapelveit. Ebben a videóban bemutatjuk a Leica Geovid HDB-t, mely a nagy távolságú lövészetet jelentősen megkönnyíti. A siker kulcstényezői a folyamatos gyakorlás, valamint saját felszerelésünk és a környezeti tényezők alapos ismerete. Minden kaliber, lövedék és fegyverkombináció különböző ballisztikus jellemzőket mutat. A lövedék ballisztikus görbéjét meghatározza a csőrtorkolati sebesség, a lövedékre ható gravitációs erő és a közegellenállás. Az első paraméter a legegyszerűbb, a csőrtorkolati sebesség. A csőrtorkolati sebesség az, amellyel a lövedék halad akkor, amikor elhagyja a fegyver csövét. A nagyobb csőrtorkolati sebesség a laposabb röppályát eredményez. Második, röppályára ható erő, a gravitáció. Az űrben, ahol súlytalanság uralkodik, a lövedék elméletileg egyenesen repül. A Föld vonzáskörében azonban már komoly gravitációs erő hat rá, ami lehúzza a lövedéket a Föld középpontja felé. Ilyenkor 9,81 méter/szekundum négyzet a gyorsulása, sebessége folyamatosan növekszik, tehát minél tovább van a lövedék a levegőben, annál gyorsabban esik. A harmadik, ballisztikai pályára ható erő, a közegellenállás, ami több tényező függvénye. Az első a lövedék alakja. A ballisztikus együtthatóval jellemzik a lövedékek azon tulajdonságát, hogy milyen mértékben győzik le a légellenállást. Minél nagyobb a ballisztikus együttható értéke, annál laposabb a röppálya, melynek alakja nagymértékben befolyásolja, hogy a lövedék hova csapódik be. A második tényező a légsűrűség. A légsűrűség a levegő tömege, melyet kg/köbméterben határoznak meg. Abban az esetben, ha nagyobb a légsűrűség, nagyobb közegellenállásba ütközik a lövedék, emiatt nagyobb eséssel lehet számolni. A légsűrűség a levegő hőmérsékletétől, a földrajzi magasságtól, a légnyomástól és a páratartalomtól függően változik. A hegyvidéken vadászoknak emellett számolniuk kell a meredek szögben történő lövés leadásával is. Amikor egyenes talajon lövünk, a gravitáció a lövedék repülési irányára merőlegesen hat. Ferdeszögben történő lövés esetén ez már nem igaz. A horizontális, vagyis vízszintesnek megfelelő távolság helyett a légvonalban történő távolságmérés azt eredményezi, hogy a becsapódási pont felfelé eltér. Amikor minden tényezőt és változót elkezdünk számításba venni, ami hatással lehet a ballisztikára, könnyű összezavarodni. Ezért született meg a Leica Geovid HDB. A Geovid használatával a lövész a célzásra koncentrálhat, nem kell számításokat végeznie, vagy egy szoftverbe adatokat felvinnie a pontos találat érdekében. A Leica Geovid forradalmasítja a távolságmérést. 1825 méter hatótávolságú lézeres távmérővel szerelték fel. A kiváló optikai minőség, a modern ergonomikus formatervezés a Leica Geovid HDB-t egyedülállóvá teszi a távolságmérős keresőtávcsövek között. Legforradalmibb jellemzője a beépített ballisztikus számítógép. Ez a funkció lőszerspecifikus röppályával számol, és a beépített dőlésszögmérő, légnyomásmérő és hőmérsékletmérő adatait figyelembe véve jelzi ki a ballisztikus kompenzáció mértékét háromféle módon. Ekvivalens horizontális távolság, fölétartás, ballisztikai toronybeállítás. A legelső lehetőség az ekvivalens horizontális távolság, vagy vízszintesnek megfelelő távolság. Először megmutatja a légvonalban mért, majd a vízszintesnek megfelelő távolságot. Ez a funkció akkor segíti a lövészt, ha céltávcsöve ballisztikus esést kompenzáló szárkereszttel rendelkezik. A második lehetőség a fölétartás kijelzése. Először megmutatja a légvonalban mért távolságot, majd megmutatja a fölétartás értékét inchben vagy centiméterben. A legutolsó és legpontosabb a ballisztikai torony beállításának lehetősége. Ez az opció megmutatja a távolságot és a klikkértéket. A klikkérték alapján a lövész beállíthatja a tornyon a megfelelő értéket, majd pontosan oda célozhat a szárkereszttel, ahova lőni szeretne. A Geovid HDB beállítása rendkívül egyszerűen két gombbal történik. A mérőgomb a bal oldalon és egy másodlagos gomb a jobb oldalon. A főmenübe való belépéshez lenyomva kell tartani a másodlagos gombot 3 másodpercen keresztül. A menüpontok közötti léptetésre a másodlagos gomb használatával van lehetőség. Első menüpont az angol száz vagy európai mértékegység kiválasztása. Második a ballisztikai menüpont. Harmadik a nullázási távolság. A negyedik pedig az ABC, vagyis a ballisztikus kompenzáció beállítása. Az EU-US menüben lehet kiválasztani a metrikus vagy angol száz mértékegységek használatát. A távcső az US beállítás kiválasztásával inchben, yardban és Fahrenheitben, az EU kiválasztásakor centiméterben, méterben
és Celsius fokban jeleníti meg az adatokat. A második menüpont a ballisztikus menü, ahonnan 12 előre beprogramozott ballisztikai görbe választható ki. Ezen túl microSD kártya segítségével egy további egyéni görbe is megadható. A harmadik menüpontban a nullázási távolságok állíthatók be, 100, 200 és 300 yard, vagy 100 méter, 200 méter és a GEE érték. Az utolsó menüpont az ABC, ahol kiválasztható az ekvivalens horizontális távolság, a fölétartás és a ballisztikai torony beállítás. A Geovid HDB beállításának első lépése meghatározni a felhasználó lövedékének ballisztikus tulajdonságait, beazonosítani a megfelelő ballisztikai görbét. Az első lehetőség a lőszer dobozán található táblázat felhasználása. Esetünkben a 9,6 inch a legközelebbi érték, ami az US-3 beprogramozott görbéhez tartozik. Ezt kell kiválasztani a Geovid ballisztikai menüjében. A második, ennél pontosabb lehetőség a ballisztikai görbe meghatározása a Leica Geovid honlapján található kalkulátor segítségével. Először ki kell választani a használt lőszer típusát az első 3 legördülő menüből. Abban az esetben, ha valaki saját töltésű lőszert használ, a Custom Load menüpontban van lehetőség egyéni adatok bevitelére. Be kell állítani a nullázási távolságot és BC értéket, majd a Calculate gombbal lehet a kalkulációt elvégezni. Ezután megjelennek az esési adatok a bal oldalon, melyek elmenthetőek a microSD kártyára. Az SD kártyát be kell helyezni a Geovid akkumulátor tartó rekeszében található foglalatba. A távcső menüjében ezután kiválasztjuk a mértékegységet, a nullázási távolságot, a megfelelő, gyárilag beprogramozott ballisztikai görbét, vagy a kártyára feltöltött egyéni görbét, és a negyedik menüpontból például a fölétartás funkciót. A Geovid így már használatra kész. Lássuk a megjeleníthető adatokat kint a terepen. A távolság megméréséhez mindig a mérőgombot kell megnyomni. A Geovid először minden esetben a légvonalban mért távolságot mutatja meg. Ezt követi a második adat, mely a ballisztikus kompenzáció menüben kiválasztott beállításoknak megfelelően jelenik meg. Mindhárom kompenzációs funkciónál a távcső számításba veszi a dölésszöget, a légnyomást, a hőmérsékletet és a használt lőszer alapján kiválasztott ballisztikai görbét. A Leica mindig páratlan volt a távolságmérés világában. A Leica Geovid HDB folytatja ezt a hagyományt. A legmeghatározóbb ballisztikai információk azonnali és egyszerű megjelenítésével biztosítja a gyors, biztonságos és pontos lövések leadását.